Sziasztok, ez itt a Bögre csatorna, én Balázs vagyok, és folytatjuk a Phoenix Point című játékot, ott, ahol legutóbb abba hagytuk. Vissza kell térnünk a bázisra, ez az első napirendi pont, és amúgy közben az idő telik, szóval ez is valami. És akkor, még amiről nem beszéltem, az elég sok minden, de most vettem észre, hogy ezeknek a dolgoknak vannak mindenfajta tulajdonságaik. Ugye ez egy Havennek számít, ami azt jelenti, hogy itt laknak emberek, akik emberek, nem pedig ráknépség, és dolgokat lehet ezzel csinálni. Egyrészt van nekik beállítottságuk, másrészt energiát generálnak, és lakosok laknak itt, és kaját, és factory, és a kaja meg a factory kapcsán raidelhetjük őket. Nyilván nem fogjuk, de raidelhetnénk őket. Van production cap, military strength, food supply, és nincsen ott köd. Na, köd az egy problémás dolog, sőt, egyenesen parás. A köd az itt terjed, és nagyon nem jó nekünk, hogyha a köd elkezd terjedni. Úgyhogy a ködnek nagyon szépen megkérnénk, hogy ne terjedjen már annyira, ha nem muszáj. Ripper. De hogy kell ripper? Minden nem rendben van, hagyjál békén. Szóval itt jön a köd, és a köd az gond. Ezt azt hiszem már elmondtam egyszer. Visszatérünk a bázisra, kicsit pihenünk szerintem. Most mutatja a játék, hogy mennyire pihentük ki magunkat, meg az embereink, mennyire gyógyultak fel. Oké, okay, fully healed and rested, nem restored, rested. Ami azt jelenti, hogy elvileg kimehetünk egy újabb küldetésre. Ha jól tudom, akkor itt a játék nem annyira, hogy mondjam ezt szépen, tehát nem probléma az, hogy az XCOM-ban így van, de az XCOM-ban nagyon gyakran az van, hogy pontosan tudod, hogy milyen ritmus a játéknak. Tudod, hogy oké, most történni fog valami, most jön egy küldetés, stb. Itt azt hiszem, ez kicsit jobban elengedi a kezed, tehát nem fog megállítani, hogy hey dude, menni kéne questelni, hanem neked kell előre menni érte, úgyhogy most szépen át is ugrunk ide. És megnézzük, hogy ott Mizu. Lehet, hogy lesz küldetés, lehet, hogy nem lesz küldetés. Rescue Soldiers. Threat level low, light level day, és enemy Pandoran. Tehát ahhoz képest itt van a világ összes fura szerzete, ehhez képest az ellenség igazából a ráknépség lesz, és ki kell szabadítani embereket. Take control of the independent soldiers and evacuate the site with them. Enemy reinforcements will arrive continuously from areas marked with this symbol. Jó mókának hangzik. Csapjunk is bele. Ja, várj. Ezt mindig így lekeverem, hogy ó, de jó, majd itt lesz egy jó vágás, aztán elfelejtem, hogy ja, még itt vannak az embereim. Szintet kell velük lépni, ezért is tök fontos, hogy ne felejtsen ezeket a dolgokat. Return fire. Shoot back at enemy when it attacks, provided the soldier is using a direct fire projector weapon with a weapon. Szuperül hangzik, bár használni nem fogjuk tudni, de majd egyszer biztos jó lesz, hogy ez itt van. Oké, okay, kinek van még? Sophia Brownnak is volt, csak lekattintottam. Ő is vissza tudná vonzani a tüzet, de inkább azt szeretném, hogy tudjon dashelni, ami egy hasznos képességnek és hasznos actionnek tűnik, és van még a drága sniperünk. The action point cost of the next shot with a proficient weapon is reduced by one. Oké? Okay? Gondolom. Most sokszor fogom ezt mondani, hogy gondolom. Azt hiszem nem használtunk el semmit az előző küldetésben, talán egy gránátot. Talán egy gránátot kell pótolni, de abban sem vagyok biztos, hogy kell pótolni. Mert lehet, hogy... Ja, ezt sem tudom, hogy az itemek amúgy... azok eltűnnek. Most itt azt jelenti, hogy egy használatnyi gránátunk van. Vagy mi, mert közben még nagyon sok ilyen cuccot összeszedtünk már, úgyhogy... Hát, majd meglátjuk. You can only recover items carried by evacuating soldiers or vehicles. Fun. Hát ahhoz képest, hogy a játék azt ígérte nekünk, ez nappali küldetés lesz, elég sötét van, de értem én, hogy ez játék mechanikailag lesz nappali. Aki kit kell megkeresni? Úgy látom, hogy itt vannak a magaslatokon dúdok, ott van egy ellenség, oké. Okay. Hát induljunk el erre, mert ha jól értem, akkor itt növekedni fog. Rá tudunk lőni? Nem. Szóval növekedni fog a csapatunknak a létszáma. Legalábbis nekem most így ez tűnik logikusnak. Veled fel tudok most odaugrani? Uff, nice! Well done! Nem beszéltem még a rombolhatóságról az előző részben. Elég rombolható a környezet.
Újfajta ellenség, Siphon. Pandurans capable of Siphon attacks restore their own. Oké, ez ugye szívni az életünket, hogyha Siphon képességgel bírnak. Nem tudom, hogy most miért jöttem föl ide. Azt hittem, hogy itt lesz egy dude, de nincsen dude, látjátok? Itt jelezte, meg itt is jelezte, és a dude eltűnt. Akkor már gyere át ide, hogy a következő körben tudj egyet lépni. Jó, te nem tudsz most mit csinálni, amúgy jó sok ellenséget látunk. Te onnan rá tudnál lőni? Gyere kicsit közelebb. Nem kell fedezékbe állni, mert ugye lőni nem tudnak ezek a szerencsétlenek. Ha szerencsénk van, akkor le tudnám szedni, de kb. Ez ilyen 25%-os lesz az esély, hogy el is találom. Sebeztünk valamennyit. Oké, te is tudsz egyet lőni. Quick aimed. Action point cost of the next shot with a proficient weapon reduced by one. Jó, majd egyszer használjuk. De most az érdekel. Aha. És te azt mondod, hogy ezt bevállalnád ezt a lövést? Hát, az a baj, hogy nem biztos, hogy egyetértek veled, hogy ez egy vállalható lövés. Onnan már meg nem lesz rá. Ah, szuper. Akkor viszont rakjuk Overwatchba. Mert fognak jönni ellenségek itt. Kicsit ezt kimozgatom az Overwatch-nak a hatószögéből, vagy látószögéből. Tudsz lőni? Nem tudsz. Ilyenkor kicsit nehéz megmondani, hogy ténylegesen tudunk előni, vagy csak így a játék játssza az agyát, de nem tudunk lőni ténylegesen. Szóval para. Ja, oké, most már elég lesz a lépésekből. És akkor te maradtál ki még, veled is beadhatunk egy lövést. Hát, megint csak menjünk kicsit közelebb. Szerencsére a játék jelzi előre, hogy kit lesz az, aki... Tehát az a pozíció, ahol menni akarunk, onnan ténylegesen rálátunk ki az ellenségre. Mert azt viszonylag okosan jelzi, hogy mindjárt mutatom a következő körben, hogy pontosan hogy, de hogyha elég szemfülesek vagytok, már ki szúrhattátok. Na ott van egy bandita, és nekem ezeket a banditákat kell megmenteni? Mondjuk az tök jó, hogy segít nekem. Ennek mindenképpen örülök. Itt valaki mozog, valószínűleg az egy másik bandita lesz. Sniper? És egy heavy is. És akkor ti vagytok a barátaink. És ő meg elkezdte lőni a fát. Fuck you, fa in particular. Azt meg így... Szívromot kapott? Vagy mi történt? Vagy valaki leütötte közelről, mert hogy van közelharc is a játékban természetesen. Na, ezt mondtam, hogy mennyit tud lépni az AI, illetve az ellenség. Ami még fura, hogy az Overwatchunk nem aktiválódott, pedig hát illett volna aktiválódnia. Én legalábbis, ha Overwatch lettem volna, simán aktiválódok. És akkor veled most rá tudok lőni arra is, de őt igazából elintézik a többiek. Úgyhogy én arra próbálnék lőni. Hát, ha tudunk segíteni. Hát nem. Ezt mondta, hogy a heavy az inkább közelről hatásos. Át tudsz most ugrani? Már átugrani sem tudsz. Ez egy hasznos kör volt akkor. Szóval, ezzel, hogyha ide lépek, akkor látható, hogy egy kis csík jelzi, hogy oké, akkor erre a dúdra rá fogsz tudni lőni. Hogyha ide lépek, akkor pedig azt jelzi, hogy mind a két dúdra rálátsz, viszont lőni már ebben a körben nem fogsz tudni. De azt hiszem, hogyha ide jövök, akkor tudok lőni is, meg látni is, meg minden is. Tehát a következő körben rá tudnék lőni arra az emberre, vagy egységre. De most ebben a körben intézzük el őt mindenképp, és látható, hogy azért itt 100%-os sebzés lesz. Nem is kérdés innentől kezdve. Veled nem tudok úgy lépni, hogy hasznos legyen, úgyhogy elkezdjük megkerülni, mondjuk így, ezt az épületet, és hogy fel tudjuk venni a banditákat. És szerintem nagyjából mindenkivel ezt kell beadni. Amit esetleg nem, az az, hogy kicserélni a heavy-t a sniperre. De a snipernek ide fel kéne jönnie. Heavy-t lehozzuk, a snipert felküldjük. Most eszembe jutott, hogy mit jelölhetnek ezek a pontok, vagy ezek az akármicsodák. Ezek ilyen... will helyek, ami azt jelenti, hogy regenerálja nekünk az akaraterőt. De nem tudok felmenni. Csak ide tudnék, mert ide nincsen létra. De van létra. Lehet forgatni a kamerát természetesen, úgyhogy te gyere ide. És remélem, hogy a létrát lassan meg tudod tanulni használni. Mert az nagyon hasznos lenne. Uff. Itt valami... problémás dolgok zajlanak, de úgy látom a banditák egyenlőre
egyelőre tudnak magukról gondoskodni. Azt szépen mellé lőttet, pont amikor éppen dicsérlek. Gyerek! Veled is csak többen vagyunk, de nem erősebben. Azt a tovervacson van, és le is szedi. Szóval elég jó ki lehet következtetni, hogy mi történik. Ott egy Mindfragger. Na, a Mindfragger probléma. Mert a Mindfragger azt csinálja, hogy rá eszi magát. Olyan, mint egy Facehugger a Half-Life-ban. Csak ez bekapja a pofádat, és el is kezd irányítani. Tehát nem csak... Bár azt hiszem, a Facehugger pontosan ugyanazt csinálja. Jó, semmi. A Half-Life-os Facehugger pontosan ugyanazt csinálja, mint amit ez. És megpróbálunk segíteni rajtuk. Innen elvileg rá fog tudni lőni a Facehuggerre. Nem, de hát azt így... Belé kattintottam. Szóval, innen rá tudunk lőni a Facehuggerre. Magát, a katonát is célozhatnám, de nyilván a Facehugger lenne az ideális. És meg is mentettem ezzel. Sajnos a katonának megfájdult a keze. Úgyhogy nem fog tudni segíteni nekünk a jövőben. Ilyen szempontból. Veled jöjjünk ki ide, mert szerintem... Ó, oh, megláttál egy ellenséget. Hol? Ó, oh, ott. Oké. Okay. Ezt akartam mondani, hogy szerintem jönni fognak erről ellenségek, és ez pontosan így is történt. Egyelőre állj be ide, aztán majd a többiek elboldogulnak. Jó. A snipert ugye felzavarjuk. Ó, oh, fel tud menni. Nagyszerű. Ezzel kiadjunk sajnos egy kört, idézőjelben, a lépés miatt, mert lőni már nem fogunk tudni. De a következő körtől nagyon jó lesz. Igen. Jó, marad a heavy. A heavy-t... Hát igazából... A heavy-vel is amit tudnánk csinálni az az, hogy... Coverölöm a visszavonulást, mert most az lesz, hogy ott kimentjük az egyik vagy a kettő asszaultal ezeket az embereket, és utána el kell hoznunk ide. Az összes egységet be kell ejteni ezekbe a zónákba. Te is gyere előre, mert igény az lesz rád. Megláttál valakit? Te is? Ilyenkor megállnak, mikor egy ellenség a néző, a látópontjukba kerül, de már akkor is megállnak, hogyha ez egy olyan ellenség, akiről tudunk. Okay, na most... Hát, ha le tudják szedni ők, és hát, ha ki tudunk menteni mindenkit. Ne menj el messzire, légy szíves. Pont meg akarok menteni, heavy barátom. Nem tudom, ez a játék mennyire nehéz. Egyelőre még nem volt zseniálisan nehéz, de nagyon könnyen be tudunk kerülni olyan helyzetekbe, amikor sarokba szorítjuk magunkat. Úgymond. Majd őt gyógyítani kell, szerencsére hozok magammal medkitet. És meg is szereztük magát az egységnek az irányítását, az szuper. Akkor én ezzel viszont nem is mennék sokkal előrébb, hanem ide állunk, és azt mondom, hogy Overwatch-ba. Hát állj, ugye ezekről a pontokról jöhetnek ellenségek, azokról. Én most azt mondom, hogy álljunk be így Overwatch-ba. És ugyanez igaz rád is. Csak te ne arra, hanem te állj Overwatch-ba mondjuk erre. És ezzel elég sokat lefettünk. Még amire szükség lenne, az talán itt egy Overwatch pozíció. Mert ott még van egy, amit nem. Ezeket a pontokat. Hát majd meglátjuk, hogy ezek mennyire lesznek effektívek, de most maradjunk ennyiben. Te Jolly Jokerként bárhova elmozoghatsz, úgyhogy te maradsz egy kicsit előrébb. Jó. És ki nem lépett még? Hát a Heavy nem lépett, és kb. Ennyi. Illetve megszereztük ezt a dúdot, akivel elindulhatunk. Ő ugye egy sniper. Nem indulok-e vele még sehova. Bár ha ide jövünk, akkor felszedjük ezt a dúdot. Jó, mert legyen. Igen. Felszedtük ezt. Sajnos egyiknek sincsen health pack-je, de nem baj, mert ezt a következő körül megcsináljuk Sofiával. És veled pedig tudunk lőni egyet. Vagy pedig felszedjük vele őt. Azt mondjuk nem tudjuk megcsinálni. Akkor semmi. Akkor csak simán lövünk egyet. Good old fashioned lövöldözés. Nem tudom ténylegesen el fogja találni, mert most olyan, mintha nem. Mintha fautban lenni. Hát úgy tűnik el tudta volna, de mégse tudta. Na még egyszer próbáld meg. Ezúttal hát, jobban sikerül. Egy lövésnek kéne bemennie. Aha, jó. Hát bad luck. Igen. Sajnos meg fog halni a barátod, de... Több is veszed Budánál.
vagy Dunánál, vagy Mohácsnál. Jó, most közel lép. Ja, az is haver szerintem. Jó, oké, az is haver, és megmentette a napot. Ja, ez az a haver, akit már láttunk, akkor nem szóltam. Innen jött egy ellenség, tehát nem ott, ahol Overwatch-ban állunk. Ami némileg probléma, de nem túlságosan. Na most nyilván veled, miért nem tudok rendesen lépni? Vagyis lépni, hát nem tudok rendesen lépni egyébként. Mindegy, te gyere ki ide. Majd onnan kéne lőnöd. Gyere, gyere, bátran. Következő körben lősz onnan. Sophia Brown idejön, és meggyógyítja a sniperünket. A haver snipert. Na igen, ezt nem tudom sose, hogy... Ah, így kell. Jó, meggyógyítja, ez eláll a vérzés is. És ha minden igaz, ez a sniper, ez nem fog már tudni használni... fegyvert olyan rendesen. Viszont a snipernek van handgunja, ami viszont jól fog jönni. Lehetett volna rosszabb is, te is rálátsz, igaz? Adjuk be ezt, mert mérne. Rálát? Elvileg elég jól rálát. Hogy nézzem csak. Mennyire jól? Hát jaj, én ezt jónak értékelem, és le is szedte. Szép volt, és még be tudom rakni Overwatch-ba is. Úgyhogy térjünk vissza abba az Overwatch-ba, amiben az előbb voltál. Így. Mert szerintem innen fog jönni egy ellenség előbb-utóbb. És még veled is ráállunk egy másik Overwatch-ra. Mondjuk így. Így. Jó, Omar, hát mit tudom én, te tölts újra, az jól megy. Oké, ez sokat ért, és azt hiszem ezzel mindenkivel leléptük. A sniperrel nem. Ja, a sniper még tud egyet lépni, csak... Ó, nincsen pisztolya a snipernek, akkor viszont sok mindenre nem jó az a sniper, igaz? Ez esetben elindulok vele visszafelé az extraction point felé, mert... Konkrétan semmit nem tud csinálni, semmire nem jó. Majd ezt pedig idehozom, és vele fogjuk védeni. Te már léptél, igaz? Oké. Így is jó. Nem jött új ellenség? Vagy csak nem láttuk az új ellenséget jönni? Mert akkor viszont... Ő neki majd reloadolni kell. Amit most meg tudok csinálni. De felszedtük az utolsó egységet is. Elvileg mindenki megvan. Három darab... Katona kellett, mind a három itt van nálam. Akkor el lehet indulni a déli evakpont felé. És szerintem most mindenkivel, mint az őrült, elkezdünk arra felé futni, mert miért ne? Most már innen azért csak visszaérnek, ha valami gebasz van, akkor a sniper az még mindig ott van a legtetején. És a snipert majd azért ki kell hozni egy ponton. Tudjátok mit? Rakjuk őt be... Erre Overwatch-ba. Mondjuk ide. Mert most már csak az lehet probléma, hogyha onnan jelenik meg egy ellenség. De az sem probléma, mert végül is arra felé futunk. Szóval... Minden szuper. Omárnak mondjuk inkább kellett volna használni a jetpacket. Teljesen mindegy. Amúgy nem az. Ha még itt leszpónol egy, vagy itt leszpónol egy, az gond lehet. De szerencsére ugye a spawn után még van lehetőségünk. Mielőtt ő elkezdene bármit csinálni, azelőtt mi is tudunk lépni. Három ellenség is bejött? Nem, egy jött be. Hát az nekem tetszik, őszintén szólva. Összességében. A kérdés az, hogy a sniper rá tud előni. Szerintem rá tud. És én beadom neki még egyszer ezt a quick aim-et, mert utána bearakhatjuk Overwatch-ba is, ami elég hasznos. Végül is eltalálta. Szóval annyira nem para. Csak közben kiütötte a falat is. A másik tornyon jobb lett volna, az tény. Hát most már így alakult. Ezzel most óvatosan jövök előre. Egyrészt így be tudjuk várni a többieket, másrészt tudok rálőni. És ezzel le is szedtem. A játék szólt, hogy ez könnyű lesz, és mondom, itt még valószínűleg egyébként... Tényleg a könnyű küldetéseket adja be. Biztos, hogy nagyon sokat fog nehezedni a játék, már csak azért is, mert rengeteg mindenre kell majd figyelni.
ez egy rendes menedzser játék, akárhogy is nézzük, és emellett van még egy taktikai része is. Vagy ez egy rendes taktikai játék, ami mellett van egy rendes menedzser része is. Attól függ. Minden igazság, amihez ragaszkodunk, a nézőpontunktól függ. Én veletek előre jövök most már, mert most már közeledünk az Evalkhoz. Itt is maximálisan. Mondjuk inkább erre kéne jönni, mert ott, ahol elindultam arra, Szofiával vagy kivel, ott nincsen Evak pont. Szóval... némileg problémás lehet. Nem tudom, ezek a dúdok vajon fognak-e hozzám csatlakozni majd. Vagy pedig csak így megköszönik, hogy nem haltak meg. Úgy látom, két körönként jön az ellenség, akkor viszont... még egyszer le fognak spónolni, de most már mindenkit idehozok közel az evak ponthoz. Mert szerintem a következő körre legkésőbb mindenkit ki tudunk menteni. Ja, itt az evak pont, akkor... jó, még nem állok rá. Ki tudja. Nagyon lehet, hogy túlságosan biztosra játszom, a heavy az mehet. De még nem állok rá erre a minden egységgel, mert amint ráállok, ki lehet őt menteni, de onnantól kezdve ki is kerül a játékból. A sniper marad, úgy látom, hogy egy kör alatt behozható. A másik sniper mindenképpen kihozzuk. Mert ő amúgy is ugye sérült, meg mit tudom én. Ki van még? Vagytok ti? Ez mind a kettő bandit. Te is, és te is. És ők majd a következő körben tudnak kilépni. Úgyhogy ha valamiért beesne valami őrült, iszonyat durvaság, akkor meg tudjuk oldani. 6 ember, 1, 2, 3, 4, 5, kit nem mozdítottam még. Itt, téged. Te, figyelj, te is bemehetsz. Valószínűleg már rád nem lesz szükségünk. Oké, end turn. És onnan jött egy szörnyi. Egy Triton Strangler, ami némileg para, de a jó hír az, hogy nagyon, nagyon messze van. A sniperrel megpróbálom leszedni. Na most, ha minden igaz és beadom ezt a quick aim-et, akkor le tudom szedni és el tudok vele deselni, vagy el tudok menekülni vele. Vajon sikerül-e? Nem tudom, a killekért jár tapasztalati pont, vagy pedig a... nem tudok eldeselni vele. Ups, nem baj, minden egyéb rendben van. Szóval, nem tudom, hogy a killekért jár a tapasztalati pont, vagy pedig a sebzésért. Én azért azt nézem ki ebből a játékból, hogy van annyira összetett, hogy sebzésért járjon. És akkor most itt hagyok... te honnan tudnál rálőni arra a dúdra? Innen? Mert én szeretném már leszedni azt az embert, hogyha megoldható. Gránát? Günther gránát? Az nem. Akkor csak próbáld meg eltalálni. Ja, én próbáljam meg? Jó, elpróbálj eltalálni. Hát már pedig én úgy láttam, hogy az ott talált. Nem azé. De ez elég nagy challenge-nak tűnik nekem. Én úgy csak leszedem már. A játék nem hisz benne, hogy én ezt meg tudom csinálni. Most már én is kezdek el bizonytalanodni. Szerencsére... van időm. Most a következő körben mondom, ha jól értékelem, meg jól... olvasom a játékot, akkor a következő körben nem fog jönni ellenség, hanem csak ez kezd el közelebb jönni, ami igazából az én kezemre játszik. Egyen lövök, a többivel elmenekülök. A sniperrel tudok például lőni, igaz? Nem, a sniper nem lát rá. Akkor még a következő körre fog maradni a menekülés. Úgy érzem. Ezzel bejövök ide, bár akkor le fog spawnolni még egy ellenség. Ezt ugye végletekig lehet csinálni szerintem. Jó, az megvan, és most veled nem tudok elmenekülni, franc. Mindegy, most már tényleg megyünk, mert nem maradhat annyiban. Itt ugye végtelen ideig spawnolnak az ellenségek, akármit is csinálok. Úgyhogy már tényleg csak a menekülés marad hátra. Jó, és akkor end turn. Nem jött senki, ami érdekes, mert szerintem most kellett volna, de én aztán nem fogok leállni panaszkodni, mert hogy ezzel megnyertük ezt a missiont is. Yay! Mindenkit kimenekítettünk, sok soldiert kaptunk, egy darab szintlépés, oké. És ennyi. Hazatérünk, és ha minden igaz, akkor most a játék majd ad nekünk valamilyen nyersanyagot. Ebből, abból, amabból.
Nem tudom, mit kapok ezért. Tényleg nem tudom, mit kapok. De most kiderült, hogy két achievementet, claim all the loot, squad builder. Egy darab lootot nem vettem föl, de azért köszi játék. Kaptam itemeket. Ja, az itemek alatt katonákat értesz. Szóval kaptam katonákat, ami egyrészt yay, másrészt nay, mert hogy közben fogy a kajánk, és annál jobban fogy a kajánk, minél több be emberünk van. Azt mondja, hogy nincs elég hely a hajómban. Select deployment location. Most akkor ő hazament, vagy meghalt? Melyik történt? Replenish soldiers. Ok. There's no free space romantic or one, the new recruit has been transferred to Phoenix Point. Oh, hál' Istennek, hogy nem dobtuk ki csak simán a hajóból. Living quarters, köszi. A játék nem érezte úgy, hogy nekem erre szükségem van erre az információra. A bázison viszont akkor el kéne kezdeni építeni living quarter-t, nem? Vagy most abban van elég? Personal base 8, de nem írja, hogy mennyi lehet maximum. Akkor azt feltételezem, hogy van elég. Majd megnézem két rész között. Mert hogy mostanak köszönöm szépen a figyelmet, ennyi volt az a mai rész. Folytatjuk a Phoenix Pointot még mindenképpen. Találkozunk majd akkor is. Sziasztok!